22. induló oldalt Akadémia Lovas Egyesület Lovasság, Újjogori utca Pécsről zöldölet főpont, 7,4. Egy nagyon-nagyon vagány és láthatóan látunk, és egy nagyszülőszül és nagyon jó zászlán ül, nagyon jól és erélyesen dolgozott valóban, sajnos nem megfelelően képzelnék, hogy stílusversenyben egy jó eredményt tudjanak jelenleg elérni, mert reméljük, hogy későbbiekben sikerült. Csajon-Bari utca 26. Mikrólája Ingány, Viktori Sportegyesületből hátják felkészül. Hatós alatt szűzpontja 2000 a levonásnál 6,2. Nagyszerű a lovas egyensúlya, nagyon elegáns valóban, tetszik a sármészék, és jól mindjárt támaszkodik. Sokat változott a szállás során a fiam, még egy fiam alapolva volt, aztán a végétre már egy kicsit elkértek, de ez egy gondosság